Nyílik a rózsa, mint a lány mosolya, nyílik a hajladozó ágon. Nyílikem rózsa, add nékem mosolyod, mert én azt olyan régen várom. Nálunk a gyárban sok rózsa mosolyod, íve, hogy vidám lesz a nézem, legsebben mégis, mint között igazán, egy rózsa illatozik nékem. Kis rózsa bimbó, addig vagy ragyogó, míg rásüt a szerelem fény. Az, hogy szerelmem felnőtt lelki egész, őrizzem mosolyodat én. Semmi, tudjukám, semmi. Csak azt mondom, hogy 10-re várnak a próbára a színházba, és már 3/4 elmúlt. Mit gondolsz, nem késem, mert tudjé? Nehéz tíz. Van fogalmat, hogy milyen nehéz dolog egy ilyen nagy kocsit hátrafelé kivinni egy ilyen szűk helyen? Én nem tudom megérteni, hogy mi ebben a nehéz, amikor állandóan mutogatok, hogy merre menj, már izomlázam van a mutogatástól. Nem tudod megérteni. Nem tudja megérteni. Van fogalmat neked, hogy milyen ostobán mutogatsz? Én? Igen, te! Azt ordítod, hogy jobbra és balra mutatsz! Édes drága csillagom, hát én nem tudtok arról, hogy neked bal oldalon van a jobb kezed, tudjikkel. Hogy? Hát a szembe ülök fel, tehát persze, hogy bal oldalon van a jobb kezem, vagy a jobb kezem, vagy a... Mit tudom én, na? Ti nem ezt mondtad? Jézus Mária! Vedd tudomásul, hogy az autóvezetés nem olyan, mintha valaki a filmgyárban egy hülye pali instrukciójára pofákat vág, némi pénzért, ahhoz műveltség kell, meg intelligencia! Mit csinálsz? Hova mész? Tudji! Karosszéria 3000! Az oszlop 1500! Bravo! Mi ez? Narancs. Narancs? Az új magyar narancs. Kicsit sárgább, kicsit savanyú, de a miénk. Párizsban járt az ősz. Párizsban tegnap beszökött az ősz. Szent Mihály útján suhan tesztelem, kánikulában kalkom akar, s találkozom el. Ballagtam éppen a Szajna felé, s égtek lelkemben kis rőzsedalok. Füstösek, furcsák, húsak, ígorak, arról, hogy meghal. Elért az ősz, és súgott valamit. Szent Mihály útja beleremegett. Röpködtek végig az úton tréfás vár. Egy perc. A nyár meg sem hőtől meg. Párizsból az ősz kacagott szakadt. Itt járt, s itt járt, én tudom. Jövő rombokkal. Adi Endre, imádság háború után. Uram,
háborúból jövök én. Mindennek vége. Vége. Békíts ki magadta, s magammal. Hiszen te vagy a béke. Nézd, tüzes daganat a szívem, és nincs, ami nyugtot adjon. Csókolj egy csókot a szívemre, hogy egy kicsit lohadjon. Becsukódtak búsodat szemeim számáról világnak. Nincs már nekik látni valójuk, csak téged, téged látnak. Két rohanó lábam egykorú térdig gázoltak a vérben. És most nézd, uram, nincs nekem lábam, csak térdem van, csak térdem. Nem harcolok, és nem csókolok. Elszáradt már az ajkam, száraz karó a két karom már. Uram, nézd végig rajtam, uram, lásd meg te is engem, mindennek vége, vége. Békíts ki magaddal, és magammal, hiszen te vagy a béke.